Itt vagyok a szobádban, anya, de te nem vagy itt. Hol vagy most? Léci, szólj vissza, hogyha tudunk beszélni, rendben? Hát veled meg mi történt? Hát, semmi. Ha, semmi? Ha-ha! Majdnem lehajtani egy szikláról magának semmi? Majdnem öngyilkos lett. Mi? Pont jó lett a méret. Igen, pont stimmel. Köszönöm. Elnézést. Sajnálom. Szóljon, hogyha elkészült. Jó, 1 perc és már is indulhatunk. Adatmásolás. Készen is vagyok. Ez csodálatos, nagyon szép. Köszönöm szépen. Talán inkább őt kérdezzék. Te vagy a legjobb anyu. Csoda szépek a ruhák. Értem, hogy mit kérdez, csak nem tudom a választ. Bocsánat. Gyönyörűek a ruhák. Persze, tudom, csak most egyszerűen. Megmentettem anyád életét, de mázli, hogy pont arra jártam. Jól van, na, nem kell, hogy hálásak legyenek érte. Nem akarom elhinni. Én sem. Pardon, hey! Jobb, ha beszélsz vele, és meggyőzöd, hogy csodálatos élete van. Na és hogy senkinek nem okozhat ekkora fájdalmat. Ha, és ez a gyönyörű autó teljesen tropa lett. De most nem az autó a lényeg, hanem az édesanyád, igaz? Beszélj vele! Megígéred, hogy soha többé nem teszel ilyet? Mondd, miért csináltad? Úgy éreztem, nincs értelme élni. Semminek nincs értelme. Itt vagyok neked én. Van, hogy megkérdezem magamtól. Miért nem vagyok olyan anya, amilyet te szeretnél? Miért nem vagyok olyan, akire szükséged lenne? Tudom, hogy nem voltam jó mostanában. De bocsáss meg. Szeretlek, anya. Szeretlek. Na, erről beszéltem. Szereti magát. A lánya szereti magát. Gyere, menjünk és ígyunk egy teát. Az majd feldob egy kicsit. Jó. Na és mi lesz a jutalmammal? Ó, ne is erőltessék meg magukat. Ne adjanak, de hogy több embert nem fogok megmenteni, az már biztos. Ha, az ember kockára teszi az életét, és ez a hála. Édesem, jövök többet. Azért kívánom, hogy egyszer jöjjön össze a terve. Érkeznek az adatok, egyből át is nézzük őket. Tökéletes. Szóljanak, ha találtak valamit. Hogy csinálta Bolivár? Minden nap meglep minket. Szerencsém volt.
Nancy, emlékszel, hogy mit csináltunk régen szombatonként? Nem. Hé, gyere! Figyelj! Nem fura, hogy egy anya nem emlékszik a lányára. Szörnyű érzés, tragédia. Ez egy importanyag, nem akarom sürgetni, de ideje lenne hozzálátni, mert itt soha nem készülünk, hogy várjanak. Elnézést kérek, de most nem én foglalkozom ezzel, ne haragudjanak. Muszáj csinálni Nem valamit. tehetek róla. Rontjuk a hírnevünket, ez Értsen De meg, nem is asszonyom. szeretsz engem, mert nem emlékszel rám. Ez nem igaz, szívem, nem igaz. Nagyon szeretlek. Elég, hagyják abba, kérek mindenkit. Legyen csend. Kérem. Kicsim. Kérlek, ne haragudj rám, amiért nem emlékszem rád. De hidd el, hogy mindennél jobban szeretlek téged, és ezt szavakkal el sem tudom mondani. Higgy nekem, kicsim. És kérem, bocsássanak meg, amiért nem értek egy szót sem abból, amit most mondanak. Szeretnék segíteni, de sajnos nem tudok. Pedig szeretnék, higgyék el nekem, de nem tudok. Nem megy. Nekem itt minden idegen, és össze vagyok zavarodva. Elnézést. Nem kell elnézést kérnie. Kérem, azonnal vigyen el innen. Mentsen meg. A szinkront a TV2 csoport megbízásából a Masterfilm Digital készítette.